Alina vagyok, és most a Minecraft sorozatomnak az első részét szeretném elkezdeni. És ez most az 1.1.0.9-es lenne, ami pedig magyar. Szóval, jupi! És akkor legyen ennek az a neve, hogy... véletlenszerű. Nem saját világ, hanem legyen az, hogy YouTube. Amúgy bocsánat, hogy már nagyon-nagyon-nagyon rég volt videó, csak hát még iskola van, és nem tudok annyit felrakni, mint régen tudtam, és most már tanulok jobban, ahogy kellett volna, szóval most már tényleg már lassan visszatérek az időszakhoz, amikor sok videót rakok fel. A nyári szünetben csomó videó lesz, szóval szóval várom már nagyon a nyarat, még már mindjárt ott vagyunk benne, mert már június első, szóval már nyár van konkrétan, és azt akartam én nektek mondani, hogy nyáron lesz vlog, mindenféle videók, de legtöbb az a vlog lesz, ahol fogok lenni, és ja, ennyi. Szóval akkor már nem is húzom tovább a szót, kezdjük is vele a dolgunkat. Oh, la, szervusz! Oh, la. Gyere ide, bárány! Hogy szeretlek. Tudod? Oh, la. De... Így. Szóval, ja. És előre is szólok nektek, hogy ha szeretnétek ebből folytatást, akkor dobjatok egy lájkot erre a videóra, és iratkozzatok fel minél többen. Ezek kutyák vagy bárányok? Kutyák. Nem merek egyet sem megütni, mert akkor már rám jön. Az mi? Boci! Véletlenül leállt a felvétel. Ez így csak annyit tett, hogy megöltem a bocit. A bocikot. Szóval, ja. Minél hamarabb egy síkse. Csak képzelődök, hogy itt lettem. És komolyan? Nem képzelődök, hogy fehér valamit láttam. Na jó, akkor még vagyok hülye. Pedig már azt hittem, hogy úristen, hülye vagyok, hogy már. De nem. Nincs még most bányás idő, ugyanis még soha se tartunk. És hát így. És azt mondja, levesz a helyet, már láttam. Szóval minden mellett átugorhattam volna, de nem akartam. This now? Na. Ja, már csak egy bárány kell majd. Köszike. Ó, ez nem az, ez csak csirke. Na,
ezt az úgy szeretem, ezt a sima kis erdőt. Hogy nagyon. Ami lehet, hogy ide kéne csak így költöznöm. Na, költözzünk ide. Innen nem szabad innen kell. Majd már csak egy darab gyapjú fog kelleni, és akkor majd lesz ágyam. És elmondom nektek, hogy nem tervezem ezt a videót most nagyon hosszúra, ugyanis még iskola van, és még tanulnom is kell. És ja, és nem lesz ennyire hosszú ez a videó, azért ne haragudjatok majd. Csak hát... Ennyi bőven elég lesz, hogy is mondtam. Így. Nem engedek. Ó, de cuki volt velem meg a... Ez komoly. Most ez tényleg komoly. Ja, a frissítések során nem lehet másféle gyapjúval, csak egy színűvel lehet. Oké. Nem éri. Most ilyen 18 percet készítettem. Nyilván egy olvas nem lesz, mert már egy egész részt megmondom. Hogyha úgy van, hogyha már netán meghalnék. Szóval azért nem kell majd így izélni, hogyha meghalok, mert ne aggódjatok majd akkor, mert lesz egy csomó évad, csak nyilván, hogy akkor max. Ilyen egy hónap, nem egy hónap, max. Egy hetet kell várni arra, hogy kijön a másik évad. Szóval, ja. Ha netán meghalunk, akkor egy hetente lesz újra videó Minecraft. Sorozat, úgy érte, sorozatja. Szóval, hogyha netán meghalunk, nem kell aggódni, mert bármikor újra tudom kezdeni, nem vagyok így hozzákötve ahhoz, hogy én nekem most így... Jaj, kiesett a telefon a kezemben, hogy én most úristen, most meghaltam, és most már nem akarok többet ilyen Minecraftos videót csinálni, és én nagyon szeretem a Minecraftot, és az az egyik kedvenc telefonos játékom. Szóval, ha bárki azt mondaná nekem, hogy hagyjam abba a Minecraftozást, én akkor azt mondanám neki, hogy nem. Pillanat is visszajövök. Szóval nekem senki nem mondhatná meg, hogy én most. Ha azt mondaná valaki, hogy te most hagyd abba a videózást, én megmondanám, hogy nem. Én szeretem, ezért meg fogom abba hagyni. De nem. Nekem úgy tetszik ezek a kis fák itt, elnézést. Ezek a fák. Szóval nekem ez az erdős úgy tetszik. Nem tudok beszélni. Úgy tetszik. Írjatok majd le kommentbe, hogy szeretnétek-e majd ebből folytatást. Mert akkor majd csinálok. És... ja, és akkor majd fogok nektek még... még csinálni. És nem telik semmibe. Csak türelemre, és az meg nálam van. Kapható ingyen is. Majd mi na. Azt tudni kell rólam, hogy én rettentő türelmes vagyok. Nyilván, hogyha már kb. 10 órája tanulok, akkor már nyilván nem.
Én is. Ez én is. Úristen! Úristen, sötét van. Mit tettem, hogy nem bírtam. Ja. Ja, itt is olyan, bocsánat. Megint. Akadt. Pítike. Honnan adja ki ezt a hangot a zombi? Elveszem a hangot. Szóval már ennyi lett volna ez a videó, hogyha tetszett, nyomjatok rá egy lájkot, iratkozzatok fel, és hogyha szeretitek ebből folytatást, like, kommenteljetek. Talina voltam, további szép napot és sziasztok!